Sziasztok! A mostani projektünk az utastér légszűrő, avagy pollenszűrő, kabinszűrő, ilyen néven is szokták illetni. Azt fogjuk most kicserélni. Én ezt szoktam általában, ezt a márkájút. Ez egy aktív színszűrős, ezt szoktam belerakni. Utána pedig a motor légszűrőjét is ki fogjuk cserélni, azt is megmutatom hogyan kell, illetve ezt is, hogy ez itt hol található. Első körben ezt az anyós ülést hátra húzzuk, amennyire megy. Ezt ide kirakjuk. És itt a kesztyűtartó alatt világítunk egyet. A kesztyűtartó alatt van ez a rész. Itt van bent a szűrő. Itt van egy kábel. Na mindegy, ez nem lesz remélhetőleg útban. Szóval itt van ez a két tolós cucc. Ezt össze kell nyomni. Ez befelé. Ez kifelé. És akkor innentől kezdve lehúzzuk. És akkor kijön ez a tartó része, ami alul fogta. Aztán kihúzzuk magát a szűrőt. Amúgy nem kell megijedni. Lehetnek benne bogarak meg levelek. Ki is jött. Itt-ott van benne csomó minden. Lehet látni az ilyen szálló kis cuccokat, amik a fákról szoktak. Ez meg a másik fele, amin jön be a levegő, és ez fogja fel a sok port, meg pollent, meg mindenfélét. Jól van. És még itt van rajta egy segítség is. Ha nem tudnád, hogy végtelen melyik oldalát, melyik felére kell tenni, akkor itt van rajta Airflow, hogy ebből az irányból jön a levegő. Szóval ez így van, akkor így teszed be, és akkor így kerül majd fel. Minimálisan látszik, hogy ez porosabb, mint az új. Ennek a kiszedése is egyszerű, csak itt kinyomjuk, és kijön. Így kinn is van. A régi, egy kicsit rátörlünk, hogy tiszta legyen. Tudom, hogy poros lesz ez elég hamar, de legalább ez a por, ami most itt van, az már nem lesz. Akkor már ezt is töröljük ki. Át is törölhetjük, hogy szép tiszta legyen. Így. Itt Seat, Skoda, Audi, Volkswagen. Eredeti darab. Ismét itt vagyunk az összerakásnál. Akkor itt van a levegő, ebből az irányból jön, és itt vannak bent ezek a részek, ahol be kell tolni ezt.
meg itt ráigazítunk ezen az oldalon is. Kicsit nehezebben ment be a helyére. De már bent is van. És akkor itt van, hogy innen kell jönni a levegőnek. Szóval ezt így kell föltennünk a helyére. Erre meg már nincs szükségünk a régire. Szóval megnézzük az irányát, hogy tényleg jó irányba rakjuk vissza, hogy honnan kell jönni a levegőnek. Aztán ugyanazzal a mozdulattal visszarakjuk, amivel kivettük. Ott van valami fogárszínűség. Aztán kipattintottuk, és csak határozott mozdulattal feltoljuk. Így. Aztán most bent is van, és akkor ne feledkezzünk meg erről sem. Ezt így a hátsót hátra toljuk, az elsőt pedig előre. Jó, és akkor ezzel meg is vagyunk a pollenszűrő cseréjével. Most pedig folytatjuk a motor légszűrő cseréjével.